Igen. Gyerünk, Flóra! Gyerünk, Flóra! Gyerünk, Flóra! Gyerünk, Flóra! Gyerünk, Flóra! A második futamon 200 méter után Hajrá, Luca! az élen Szentgyörgyi Zita, az MTK Budapest versenyzőjével. Lassan fordulnak a lányok majd a célegyenesben, de továbbra is Hajrá, Luca! Gyerünk, Flóra! Gyerünk, Flóra! Gyerünk, Luca! Luca, húzd meg! Gyerünk Zita végig! Gyerünk, Luca! Gyerünk, Flóra! Gyerünk, Luca!